Sziasztok, üdvözöllek benneteket a csatornámon. Ebben a videóban arra keresem a választ, hogy ki fogja megnyerni a VB döntőt. Akit csak az érdekel, hogy ki fogja megnyerni, akkor azt el is árulom rögtön, a spanyolok. Akit viszont az is érdekel, hogy hogyan jutottam erre a megoldásra, erre az eredményre, az kövesse végig ezt a videót. Ezt az előrejelzést mindenki a saját felelősségére használja, ezt nem fogadási vagy tippelési indokból készítettem, hanem előrejelzés céljából született. Egy valamit azonban már most elmondhatok, egyáltalán nem vagyok elfogult semmilyen irányban, hiszen se nem érdekel a foci, se nem értek hozzá, csupán az asztrológia miatt néztem rá erre a képletre. Itt látható a képlet, amiből az elemzés kiindul. Ezt a módszert John Frawley fejlesztette ki, és a kezdőképlet minden esetben a mérkőzés kezdete, ez esetben tehát 2026. július 19-15 óra East Rutherfordra van felállítva. Ez a képlet kizárólag a kezdő rugás pillanatát vizsgálja, és a helyszín az, ami még fontos. A házrendszer a szigorúan Regio Montanus házrendszer, hiszen itt használja a csúcsokat, a házcsúcsokat, amik fontosak lehetnek, továbbá ez a dinamikus rendszer, tehát itt jobban figyelemmel lehet követni a bolygóknak az interakcióját, különösképpen a Holdra fogunk nagy figyelmet fókuszálni. Tehát a csapatok hogy is néznek ki ebben az esetben? Az aszcendens és az első ház és annak az ura az a favorit csapat, tehát ez esetben az első ház és az ura a spanyolok lesznek. Ebből következik, hogy a descendens a bikával és a bika ura pedig az argentin csapatnak lesz a jelölője. Ugye a spanyolok a favoritok a fogadóirodák szerint, ezért így osztottam be a bolygókat. A hold képviseli a mérkőzésnek a lefolyását és a labdát, ugye a kerekségénél adva, és annak a holdnak a fényszögei, mint egy kértő képletnél azt mutatják, hogy mikor melyik csapat tud előnyt szerezni a mérkőzés folyamán. Hát nézzük akkor részletesen. A favorit, a Mars, az ikrek jegyében található, ez egy levegős jegy, ez mozgékonyságot ad nekik, ugye az ura révén intelligenciát, taktikai, magas szintű taktikai előkészülést, és ez egyfajta modern tiki-taka, ami jellemző erre a csapatra. Láthatjuk, hogy az ura a Merkurius a 8. ház végén, tehát a 9 csúcsának a közelében, retrográd a ráknak a jegyében. A kihívó argentinok a Vénusszal mennek, a szűz jegyében található a 10. házban, azonban ez a Vénusz, ez egy száműzött Vénusz, és ugye a Merkurius uralja ugyanezt a bolygót is, tehát itt is a szűz révén, Merkurius révén szervezettséget és fegyelmet láthatunk, azonban a Vénusz, mint mondtam, számüzetésben van, és ezért ez a esélyeikből jócskán levesz. Tehát a legnagyobb strukturális gyengeség ebben a képletben az azt jelentheti, hogy esetleg az argentinok fáradtabbak lehetnek, sérülékenyebbek lehetnek, és a számüzetés miatt a szerencsének a hátrányát is mutathatja. Nézzük, mit lehet magáról a meccsről elmondani. A meccs abszolút ura a Merkurius. Ezt onnan állapítható meg, hogy ugye mind a Vénuszt, mind a Marszot uralja. És milyen érdekes, azt el is lehet mondani, hogy tulajdonképpen ugyanazt a nyelvet beszélik, és valami színképpen ebből következik, hogy a kultúrájuk is hasonlít egymáshoz, ha bár hiába két különböző földrészen találhatók. Hát ha megfigyeljük ezt a Merkuriust, akkor láthatjuk, hogy saját arculatában és saját terminusában áll, ugyan retrográd, és uralja mind a Marszot, mind a Vénuszt, tehát az ő kezében van a mérkőzésnek a sorsa. Tehát a Marstól mit várhatunk? Egy taktikus és okos játékot. A Vénusznál láthatjuk a szép és az okos játékot, de mivel ez a Vénusz száműzött, azt tudjuk, hogy szép és okos nem lehet egyszerre. A
9. házban található ez a Merkurius, tehát a külföld házában világméretű eseménynek számít ez. A csúcsán álló bolygó, tehát ez történelmi nézettséget jelezhet ebben az esetben. A retrográd mozgás pedig a múlthoz való visszatérést, hogy két azonos nyelvű, két azonos kultúrájú, és hát a foci kultúrában is óriások ők, és össze fognak csapni, ugye külföldön, nagy média nézettség közepette. Mivel a 9. ház az egyúttal a törvényháza is, így ennek a csúcsán álló retrográd Merkurius akár a játékvezetőt és a bírókat is abszolút főszereplővé teheti. Lehetnek a kaotikus, vitatott szituációk, esetleg megsemmisített gólok, vagy büntetők borzolhatják a kedélyeket, de a Merkurius, mivel saját méltóságával, tehát arculatban és terminusban is található, így azt lehet mondani, hogy végső soron ezek a bírói döntések jogilag és szabályilag is igazságosak lesznek majd. Próbáljuk felvázolni a mérkőzés asztrológiai forgatókönyvét és lefolyását. Ugye ezt a hold mozgása által tudjuk végigkövetni. Tehát az argentin sokkal kezdődhet az első félidő, ugye Vénusz a 10. házban, Mars pedig a 8. házban található. Az argentinokat képviselő Vénusz, ő már a 10. házban van, a dicsőség és a trófea házában. Ez azt jelenti, hogy az argentinok majd elképesztő erővel kezdenek, esetleg korai gólhoz jutnak, és úgy tűnhet, hogy a kupa már az ő kezükben van. A spanyol Mars ugye ezzel egy időben a 8. házban, ami a krízis és a szorongásnak a háza, ott rejtőzködik, és esetleg hátrányba vagy sokkos állapotba kerülhet a meccsnek az első felében. A mérkőzés közepe felé, ugye a hold ott már a hold 7 fokról indul, és a Szaturnusszal és majd a Marsszal kerül kapcsolatba, tehát egy kőkemény szaturnuszi csata várható. Ugye a hold, ami diktálja a kimenetelét ennek a mérkőzésnek, a mérleg 7. fokáról közeledik a Szaturnusz szembenállása felé, és így elhozhatja ezt a szaturnuszi szigort. Kőkemény faultok, esetleg sárgalapok, fizikai erőnléti háború alakulhat ki a pályán, ami az első félidő végét és a második félidő elejét jelezheti. A végjáték azonban egyfajta spanyol feltámadás hozhat, hiszen a hold az exakt trigonba fog kerülni a Marsszal, ami a spanyoloknak a jelölő bolygója. Tehát ahogy telik az idő, ahogy a hold eléri a 14 fokot, ez egy pontos közeledő trigon lesz a hold és a Marsz között, és ez az a fényszög, ami a legfontosabb győzelemre utaló egyfajta bizonyosságot hordozza. És ugye, hogyha a jelölőket nézzük, a spanyol Mars az ugyan nincs neki semmilyen méltósága, tehát Peregrin látható, hogy talán a saját arculatában található, de ugye ez a leggyengébb méltóság, mégis valamiféle szimpátiát jelez. Tehát ő egy egészséges Mars, nem sújtott ebből a szempontból, ugye míg a Vénusz az teljes egészében száműzött, ugyan saját terminusában és saját arculatában áll, azonban ennek a Vénusznak ugye nincs ereje, sőt sújtott a szűznek a jegyében. Tehát a meccs utolsó harmadában, vagy akár hosszabbítás is lehetséges ezzel a retrográd Merkuriusszal. Az argentinok a 10. házas pozíció ellenére esetleg fizikailag teljesen összeomolhatnak, vagy elhasználódhatnak, ugye a sújtottság révén, és a 8. házból a hold trigon segítségével egyfajta életerővel feltámad Spanyolország, és frissebb lesz, és zseniális, gyors passzokat az ikrek révén be tudja váltani, és felűrölheti az argentin védelmet, az argentin falat, ugye a szaturnuszi analógiát. Már Argentina már startból a 10. házban található a Vénusz által, tehát már a kupát a kezében érezheti, már közel kerül a címvédéshez, azonban száműzött állapota miatt nem lesz képes végül felemelni azt a kupát,
És hogyha megnézzük az MC-t, ugye, ami a győzelemnek a pontja, vagyis hát annak a állapotnak a jelölője, ahova mindkét csapat el akar érni, vagyis a csúcsra, akkor láthatjuk, hogy ez az MC az oroszlán jegyében található, és mind a Mars, tehát a Mars terminusában és arculatában is található, ez pedig még egy nagyon erős jelzés arra, hogy a Mars fog végül az MC-re kerülni, ami pedig a spanyol csapat. Tehát a dicsőség kulcsa a spanyoloknál van, és hogyha a szerencsepontot is megnézzük, akkor egyrészt látjuk, hogy a harmadik házban van, ami megint a taktikusságot és a kitartást hozza játékba, és tudjuk, hogy a bakjegyében egy emelt Mársszal tudunk számolni, és láthatjuk, hogy talán a Mars terminusában is található ez a szerencsepont, tehát nem csak úgy a bakjegyében, ahol a Mars emelt, hanem még a bak terminusában is. Hát minden, nagyon sok jel arra mutat, hogy a Marsnak sikerül felülkerekednie a Vénuszon ebben az esetben. Így azt gondolom, hogy ez egy drámai meccs lesz, ugye a vár és a bírók is szerepet játszhatnak, feszültség lesz, és egy késői góllal, vagy a hosszabbításban végül Spanyolország megnyeri a 2026-os világbajnokságot. Nos, azt hiszem, hogy az ítéletemmel szinte teljesen biztos vagyok, hogy a körülmények azok így fognak el lejátszódni, ahogy azt próbáltam előrejelezni, arra viszont nagyon kíváncsi leszek, és ha esetleg nem is nézem meg a meccset, de majd a férjemet megkérdezem, hogy hogy is volt, mint is volt. Tehát ebben a rövid videóban azt szerettem volna bemutatni, hogy hogyan lehet egy sporteseményt megvizsgálni Froli módszerével, hogy el tudjuk dönteni, hogy ki az, aki jobb pozícióban van. Ez egy könnyűnek bizonyul, hiszen egyértelműen első ránézésre is láthatjuk, hogy a Mars és a Vénusz közül a Mars található jobb pozícióban ebben a képletben. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek, kérlek, ha tetszett, akkor iratkozz fel, esetleg szólj hozzá. Minden jót kívánok nektek, jó szurkolást! Sziasztok!